Kezdődik a Hitrádió sajtóklubja, nagyon sok szeretettel köszöntöm itt a stúdióban Kulifai Mátét, a Hetek főszerkesztő helyettesét, azért kezdtem veled, mert te vagy itt a vendég. Szia! Köszönöm a meghívást. Itt van velünk Király Tamás, a Hitrádió felelős szerkesztője. Szia Tamás! Sziasztok! És Longauer András, ultrahangműsorvezető. Szervusztok! Elsősorban most hazai közéleti eseményekkel fogunk foglalkozni, méghozzá az elmúlt szűk egy hét eseményeivel, amit, hogyha nagyon leegyszerűsítenék, talán mondhatnám azt, hogy majdnem a csapból is magyar Péter folyt, március 15-től kezdve, amikor ugye volt egy nagy találkozó. Némelyek úgy apostrofálták, hogy ő nyerte meg a mozgósításnak a versenyét, be is jelentette, hogy pártot alapít, majd a hét elején nyilvánosságra hozta a HVG egy rendőrségi jelentést, amely Magyar Péter és Varga Judit családi veszekedéséről szól. Pontosabban ezt megelőzte egy poszt, amit maga Magyar Péter tett ki. Próbálom összefoglalni a hét rendkívül aktív dús eseményét. Igen. Ha valamit rosszul mondanék, természetesen javítsatok ki nyugodtan. Majd ugye jött a védekezés Magyar Péter részéről, és ő besétált szerdán az ügyészségre, ahol tanúvallomást tett, miután beidézték, de nem tudta pontosan, hogy milyen ügyben, ezért nem vitt magával bizonyítékot. Hát miről másról lehetett szó, mint a Schadl-Wöllner ügyről. Súlyos állításokat fogalmazott meg ezen a szerdai napon, 4 órán át hallgatták ki egyébként. Azt állította, hogy például Rogán Antal tudott a Schadl ügyről, valamint a kormánynak már Schadl őrizetbevétel előtt fél évvel tudomása volt a későbbi vádlottak ellen folyó titkos megfigyelésről, nyomozásról, és erről tájékoztatták Wöllner Pált is. Valamint azt állítja, ez a legsúlyosabb, figyeljetek, hogy Rogán Antal és vagy Rogán emberei bementek az ügyészségre, és manipulálták az ügy iratait. Azt állítja, hangfelvételei is vannak, a sajtó úgy gondolja, vagy azt véli, hogy a volt feleségtől, Varga Judittól, vagy Gulyás Gergelytől származhatnak ezek a bizonyos felvett mondatok. Nagyon sokan azóta is politológusok, szakértők, újságírók fejtegetik a Magyar Péter jelenséget. Ti hogy látjátok az ő megmozdulását, illetve gondoltátok volna, hogy ennyire elviszi a sót, miután ugye a köztársasági elnök és többen lemondtak a kegyelmi botrány kapcsán? Kezdem akkor én, ha már vendégként meglettem hívva, nagyon hálás vagyok érte. Az a helyzet, hogy a Magyar Péterrel kapcsolatban, hogyha valaki bármit mond, akkor vagy az egyik, vagy a másik oldalnak a teljes indulatcunamiát megkapja, ezért már előre számítok rá, hogy az adás után is felkorbácsolódnak az indulatok, de mindegy, az elejéről kezdve, hogy mit lehet gondolni, vagy miért ekkora népszerűség Magyar Péter körül. Azért azt látni kell, hogy a kiindulási pont az, hogy 14 éve kormányozza a Fidesz-KDNP és Orbán Viktor, és 4-szer szereztek már 2/3 többséget a parlamentben, és az ellenzéki tábor, már pedig azért a magyar társadalomnak egy jelentős hányada nem szeretné ezt a kormányt, és örülne, hogyha nem Orbán Viktornak hívnák a miniszterelnököt, ezt figyelembe kell venni, és ők azt kellett, hogy átéljék most már 4. választás óta, hogy bármilyen ígéretet kaptak az ellenzék részéről, hogy na majd ha összefogás van, majd ha Márki-Zaynak, Péternek hívják a kormányfőt, aki egy jobboldali, konzervatív, keresztény családapa, majd akkor tényleg sikerül leváltani ezt a rendszert, és aztán minden idők egyik legcsúfosabb vereségét szenvedte el az ellenzéki pártkoalíció. Tehát ilyen szempontból én érteni vélem azt az ellenzéki közhangulatot, vagy kormányellenes közhangulatot, aminek elege van nem csak a kormányból, hanem az összes eddigi ellenzéki pártból is. Ilyen vákuumban, ahol az indulat meg a harag megvan, ha van egy újabb reménysugár, ami a korábbiaktól eltér, az értelemszerűen az embereknek az érdeklődését azért felkorbácsolja, és azt se felejtsük el, hogy ezt a színrelépést megelőzte a kegyelmi botrány, amihez hasonló botrány sem nagyon volt az elmúlt 14 évben, hogy rövid időn belül a Fidesznek le kelljen mondatnia mind a köztársasági elnököt, mind pedig az európai parlamenti listavezetőt. Ez egy olyan sebezhető hangulatot adott a kormányoldal részéről, ami szintén egy ilyen reményt adott a tömegeknek, kormánykritikus tömegeknek, hogy na majd
Ha most nem, akkor soha. Azért hadd dobjak be még egy kérdést akkor így az alapján, amit elmondtál, mert azért azzal kapcsolatban is vita van, hogy most Magyar Péter elsősorban tényleg ezt a kiábrándult, frusztrált, magatehetetlen, ellenzéki szavazóréteget szólítja meg és vonzza be magához, vagy akár kormányszavazókat, vagy Fidesz szavazókat, akiknek már egy kicsit úgy elegük van a rendszerből, vagy már hallják ezt a sok kritikát, meg kétes ügyeket, és szeretnének valami más jobboldali pártot, vagy erőt látni. Sokan elemezték már ezt, hogy van-e kiábrándult fideszes. Ez egy picit olyan, mint a Yeti. A Loch Nessi szörny, amit láttak már életükben egyszer vannak fotók róla, de még soha senki nem tudta bebizonyítani, hogy létezik. Tehát hiába... De azért van az a, bocs, hogy belevágunk, van az a szavazó réteg, aki valamennyire muszájból szavaz a Fideszre. Tehát, hogy azért sose Persze. volt az a megrögzött Fidesz szavazó. Csak őket nem hívnám én kiábrándult fideszesnek. Tehát van egy centrum szavazótábor, vagy egy bizonytalan szavazóréteg, aki nem tudja, hogy kire szavazna. De olyan, hogy a masszív 2 milliós fideszes szavazótáborból lemorzsolódnának és csalódnának a Fideszbe, olyan egyszerűen most nincsen, nem csalódtak az emberek a Fideszbe. Még a kegyelmi botránynál is azt mondanám, hogy lenyelték az emberek azt, hogy akkor kezelve van ez az ügy, de olyan, hogy csalódott volna bárki abba, hogy Orbán Viktor hogy vezeti az országot a Fidesz szavazók közében, egyenlőre ilyet senki soha nem mért. Ezért amikor azt mondjuk, hogy a csalódott fideszeseket meg tudja szólítani Magyar Péter, az egy fals állítás, az egy olyan délibáb, amire már építettek már 2 kampányt is. Először Vona Gáborét, aztán pedig a Márki-Zay Péterét. Ez egy fals célkitűzés, ilyen nincsen jelenleg. Ti hogy látjátok? Hát talán annyiba csatlakoznék Mátéhoz így nagyon gyorsan mindenek előtt, hogy amit mondtál, hogy kényszerből szavaznak a Fideszre. Szerintem ez azért kulcs, hogy azért fogalmaztad meg nagyon jól, mert tehát nem azért szavaznak a Fideszre, mert szívből fideszesek, és aki nem szívből fideszes, az nem is igazán tud csalódni. Tehát vannak olyan paraméterek, ami szerint szavaz az illető, neki vannak fontos dolgok, ahogy a Máté is fogalmazott, igazából az számít neki, hogyan vezeti Orbán Viktor az országot, és ezért legyünk őszinték a jelenlegi politikai palettán. Ha csak szimplán erőfelmutatás vagy politikai teljesítmény spektrumán szemléljük az eseményeket, akkor ez egyértelmű, hogy a Fidesz az a legkormányzó képesebb politikai erő Magyarországon, még akkor is, hogyha Magyar Péter nagyon szépeket ír a Facebook oldalára. Vagy megjegyzem, ugye ugyanezt láttuk a kampány során más politikai pártok esetében is, hogy említettem át például mondjuk a Vona Gábor jelenséget, ott is ugyanez volt, hogy hiába tudtak úgymond hangulatot generálni, korbácsolni, mert egyébként ezt ne tagadjuk le, tehát ilyen hangulat az van és létezik, tehát tényleg vannak úgymond felháborodott és csalódott emberek, de én nem hinném azt, hogy ez a szavazói akaratban úgy tud megjelenni, hogy azok az emberek, akik egyébként amúgy is magukat megemberelve, hideg fejjel gondolkodva szavaznak egy pártra, mert szerintük ezen és ezen paraméterek szerint ez a legjobb választási lehetőség neki, vagy mondjuk a régiójában olyan eredményeket ért el az adott párt, akár a Fidesz mondjuk vidékfejlesztési konstrukciókban, tehát sok minden lehetséges dolog van, ami miatt mondjuk ő úgy gondolja, hogy neki ez a legjobb opció. Aztán Magyar Péter jelenségre meg egy 3 mondatban rátérve, hogy én is nagyon óvatos vagyok a véleményformálás kapcsán, mert azért, tehát kezdjük ott, hogy nem dolgozok azért újságíróként nagyon-nagyon sok éve, de azért az elmúlt pár év kampányt is belevéve, meg más ügyleteket is idevéve, az elmúlt pár év eseményei közül itt azért elég erőteljesen úgy érzem, hogy ez egy nagyon túlfűtött kérdés. Egyébként érthetően, hiszen mondjuk az egésznek a katalizátora, például mondjuk a kegyelmi botrány, vagy az ugye ezt követő dolgok azért valóban adnak arra alapot, hogy mondjuk az emberek felháborodjanak, vagy hogy érzelmileg túlfűtötten reagáljanak a kérdésekre, és azt érzékelem is egyébként, hogy amikor akárhányszor én is próbáltam hozzányúlni ehhez a kérdéskörhöz, azért igen erőteljes reakciók. Kaptál hideget, meleget. Igen, és egyébként ami valamilyen szinten meg is értem, tehát hogy hiszem, ahogy beszéltünk róla, azért nem kis dolgokról beszélünk, tehát ezek azért komoly események, és ez az elmúlt években azért tényleg meghatározóan, tehát az elmúlt évek eseményeihez képest is egyébként meghatározó. Én őszinte leszek, az egész Magyar Péter jelenséget politikai formáló erőnek olyan szempontból nem érzem annyira, hogy nem hiszem, hogy ő ezt bármikor is. Tehát ha a szavazólapokon ez nagyon nehezen fog megjelenni. Szerintem egyszerűen csak azért, ahogy pont amit említettem is az előző percekben, hogy
egyszerűen aki a Fideszre szavazott, az eddig nem azért szavazott a Fideszre feltétlenül, mert úgy látja, hogy annyira erkölcsösek, vagy úgy vezetik az országot. Egyébként említetted mondjuk az elhangzott vádak között mondjuk Rogán Antalék aktivitás. Ezeket mind el tudom képzelni, tehát ezeket már láttunk ilyenekre példát a Fidesz részéről is, ennél még durvábbakra is. Hát mondjuk azért az elég durva, ha megtörténik ilyen, hogy valaki ügyészségi iratokba belenyúl és manipulálja. Egyelőre ezek olyan vádak, amiket még Magyar Péternek az ügyvédje is ennél szofisztikáltabban fogalmazott meg, elnézést. Ő, a Bárándi Péter volt igazságügyminiszterről beszélünk, ő például a sajtónak inkább úgy mondott, hogy kormányzati tagok bemehettek, és vagy megmásíthattak, kivehettek belőle, tehát ezt fogalmazza meg, tehát ő még nem is nevesíti Rogán Antalnak a szemét, ezért óckodnék én ettől egyébként, hogy ezt túlzottan kivesézzük. Van egy igazságszolgáltatás Magyarországon, az szerintem működő igazságszolgáltatás, és majd el kell bírálniuk, és meg kell vizsgálniuk ezt az egyelőre senki által nem látott hangfelvétel bizonyítékot, hogy vajon ez tényleg bizonyítja-e azt, amit Magyar Péter állít. Egyelőre most jelen állás szerint csak annyit tudunk, hogy van egy sértett ember, aki nagyon haragszik Rogán Antalra. És mindig az ő nevével valamit. Hát ahogy látod, még azokat az újságírókat is, akik valamiféle kritikát vagy kérdéseket egyáltalán felmennek neki tenni, mindenkinek azt mondja, hogy és jól fizet a Tóni. Tehát, hogy ez már egy ilyen paranoid szintű sértettség szerintem, amikor mindent a Karmelitához és Rogán Antalhoz köt be. Nyilván, ha ez egy személyes konfliktus közöttük, akkor meg pláne az ember inkább kivonul ebből, és nem akar ebbe se igazságot tenni. Nyilván én örülök, hogyha minden bűncselekmény lelepleződik, járjon is el az igazságszolgáltatás, de jelen esetben egyenlőre Magyar Péternek a vádaskodásait hallotta, de mindenki bizonyítékot egyenlően semmire nem látott. Ez egyértelmű, csak nyilván arra reagáltam ezt, hogy azért ezek olyan súlyos vádak, ami már azért lehet, hogy ha igaz lenne, még egy Fidesz szimpatizánsnál is lehet, hogy kiverni a biztosítékot, nem tudom. Lehet, hogy én látom rosszul és hibásan, de egészen addig, amíg a stabilabban tudják vezetni az országot, mint az alternatíva, szerintem egy olyan előnyük van, amit nagyon nehéz megingatni. És azért a Fidesznek azért a vezető arcai között azért még mindig olyan politikai, ha csak mondjuk Orbán Viktorból indulunk ki, neki már olyan politikai tőkéje van, hogy hogy nem biztos, hogy van benne akkora erő ezekben az ügyekben, hogy politikai, tehát ténylegesen mérhető politikai változás jöjjön ki belőle. És egy kicsit a Magyar Péter jelenség esetén is úgy érzem, hogy a rávilág, és ezért is említettem egyébként pont ezt a Rogán Antalos esetet is, hogy én nem zárom ki azt egyébként, hogy amiket mond Magyar Péter, azoknak egy jó részében, egy nagy részében mondjuk akár igazság is van, amiket tapasztalt. Én ezt el tudom esetleg ismerni. El tudom fogadni azt, hogy a Fidesz rendszerén belül, ez most nem hülyén fog hangzani, de persze, hogy vannak problémák, és nagyon súlyos problémák is vannak, ezt eddig se tagadta sose ki, de egy kicsit úgy érzem, hogy nagyon sok ember messiásként vagy megoldásként tekint Magyar Péter, pedig szerintem Magyar Péter a tünet. Magyar Péter a tünet, tehát hogy mondjuk a Fidesz rendszerén belül milyen problémák keletkezhetnek, a kegyelmi eljárás is egy tünet, a más ehhez kapcsolódó lemondatási ügyek is tünetek, és a megoldást nem hiszem egyébként, hogy Magyar Pétertől lehetne várni. Egyrészt ő egy személy, mögötte nincsen párttámogatás, nincs valós politikai erő mögötte, és egy kicsit de akkor se érzem, szerinted, hogy ha most így mögé állnának akár nemzetközi szervezetek, erők, kapna sok lóvét? Márki-Zay Péteren se segített a nemzetközi támogatás annyira. Tehát egy kicsit ezt úgy érzem, hogy Magyarország az egy ilyen speciális terep. Itt saját szabályok vannak, saját törvények idézőjelben érvényesülnek. Legalábbis eddig az volt, de azért ezzel lehet dolgozni, hogy változzanak a dolgok. Valóban, én kicsit azért úgy érzem, hogy Magyar Péter nem biztos, hogy ennek lesz úgymond a megoldó embere, vagy a kulcsembere. Tehát, hogy lehet elemezni a problémákat, amiket felvet, de szerintem nem ő a megoldás. Tamás gyanúsan hallgat. Igen. Figyelem, a politológiai jellemzéseket egyébként mindennel egyet is értek. Én egy kicsit más irányból közelíteném meg a dolgokat. Én hetek óta elképedve figyelem azt, hogy amúgy a digitális térben megjelenő embereknek időnként hajlamosak vagyunk mindent elhinni. Mert ugye tudjuk azt, hogy az Instagram világ például nagyon van filterezve, és hogyha valaki kirak magáról egy képet, akkor bárkinek lehet kockás hasat és tökéletes bőrt varázsolni egy filter segítségével. És hogy most azt látjuk, hogy emberek tömegei
Magyar Péternek, akiről egyébként valójában az internetes megjelenésén kívül nem tudjuk, hogy kicsoda, válogatás nélkül mindent elhiszünk. Egyébként miért? Mert ő leleplezte a Fidesz rendszert, vagy mert ő úgy tűnik, mintha igazat mondana. mondana. De hát belülről jön. De hogy honnan tudjuk? Tehát honnan tudjuk, hogy ki ez az ember valójában? És amikor... Nem számít. Szerintem a pszichózis szempontjából tök mindegy. Igen, Magyar Péter, vagy Kis Jakab, vagy Tóth Sámuel. Csak hogy akkora az indulat, egyrészt van nyilván az ellenzékiek, illetve szerintem a bizonytalanok között is egy rész, aki azt mondja, hogy neki már azért sok a korrupció, meg sok a hatalmi arrogancia, és ez teljesen jogos, és ezért valamiben hinni akarnak, és megérkezik Magyar Péter, és láthatóan ez egy vallássá vált bizonyos emberek részéről. Végigolvastam rengeteg kommentet ebben a témában, onnan tudom, hogy egyrészt, ha Magyar Péter állít valamit, akkor ő a hős, a Robin Hood, a Ludas Matyi, aki leleplezi a gazságokat, de ha Magyar Péterről állítanak bármit, akkor pedig le akarja őt járatni a rogáni propaganda. És ami egyébként tegyük hozzá, hogy valószínűleg biztos, hogy a rogáni propaganda működik, dolgozik igen. Ebben az egy ügyben. Része, igen, de azért most például a HVG újságíróját elég és nekem tehát, hogy HVG óta például a Dezső András kap rendőrségi forrásból egy rendőrségi feljegyzést, akkor ott miért fogadjuk el Magyar Péternek a védekezését egyébként azon gondolat nélkül, hogy oké, de mi van akkor, ha esetleg az a forrás hiteles, mi van akkor, hogyha azt nem manipulálták, hogy én azt látom, hogy ez a kérdés ez kicsit olyan, mint az influencer tüntetés is ilyen volt, hogy egy ilyen hitbéli kérdéssé vált. Csak nekem ez a legnagyobb dilemmám, hogy én Istenben hiszek, meg Jézus az én megváltom, meg ez. Tehát, hogy a hitemet én ebbe az irányba szoktam gyakorolni, és nekem nagyon furcsa az, hogy közéleti kérdésekben ugyanilyen vallási, dogmatikai alapon kezdenek el emberek érvényesülni. Majdnem azt mondom, hogy érzelmi megnyilvánulásokat tenni, de ez már több, mint az érzelem, hogy ez egy új vallássá vált. Szóval nekem ez az érdekes. Jó, mondjuk ez a politikára az jellemző szerintem nem csak Magyar Péter személyére, hanem más oldal, akár lehet, hogy Orbán Viktorral kapcsolatban is lehetne ugyanilyen rajongó tábort megfogalmazni, de másokkal én azt is veszélyesnek tartom. Igen, mert ez a politikai messiás sztori. Pont az, hogyha Orbán Viktortól várjuk, hogy megoldja az országunk ügyeit, meg ha Magyar Pétertől várjuk, hogy megdöntse a korrupt Orbán rendszert. Elhozza az igaz Magyarországot, az igazságos Magyarországot. Ha így állunk a politikusokhoz, akkor elengedhetetlen, hogy csalódjunk. Én pont egyébként ezen gondolkoztam, hogy ezt a kérdést feldolgoznám valamilyen formában, akár podcast formában, hogy mennyire érdekes az, hogy az emberek ebben a történelmi korszakban nagyon ez a politikai megváltás felé tolódtak el. Régen is volt ez, ugye a kommunizmus majd, akkor az ideológia jobbá teszi a világot, vagy a demokrácia, vagy a liberalizmus, vagy stb. Az emberi szabadságjoga. És most is az van, hogy szerintem egyre inkább fanatizálódik a politikai közélet a szavazók részéről is, hogy mindig valakiben hisznek messiásként és megváltóként, és tőle várják, hogy megoldják a világ összes problémáját. Nyilván egy keresztény ember számára egy keresztény ember politikai ateista. Hát nem mond, bizonyos szempontból igen, más szempontból pedig lehet nyilván keresztényként is úgy politizálni, hogy a helyén kezeljük, de ilyen szempontból igen, nem ruházzuk fel. Nem várunk el tőle irreális dolgokat. Igen. Tehát nem ő fogja ketté választani a Vörös-tengert, és nem ő fogja... De Donald Trump esetében is van egy ilyen fanatikus tábor. Tehát tényleg igazad van, hogy van egy ilyen messianisztikus rajongás, követés, megváltás tudat, vagy megváltó követés az emberekben, ami egy erős veszélyt hordoz magában. Mit kéne nézni egy politikusnál? És most csak egyetlen egy mondat, hogy én nem akarom most spirituális irányba elvinni nagyon, de azért ugye a Biblia az utolsó időkről úgy beszél, hogy hitetők jönnek folyamatosan, hogy az Antikrisztus szelleme már erős, és ugye ez pont szerintem ezzel függ össze, és én azért mondom, hogy szerintem nekünk nagyon észnél kell lennünk, hogy ne nézzük be a dolgokat, mert szerintem most naponta jönnek olyan dolgok, amit bármikor benézhet bármelyikünk.
Mondjuk ezt folytathatnánk, de én is akarom spirituális irányba elvinni, de ugye beszél a Biblia arról, hogy lesznek hamis krisztusok. Ugye nem arról van szó, hogy feltétlenül vallási vezetők, hanem az emberek keresnek olyan Jézus pótlékokat a társadalomba, akár kulturális celebek részéről, megmondó ember. Elon Musk körül is van rajongótából. Tehát sok embert lehetne felsorolni, aki akár ilyen hamis megváltó, vagy nem. De ez nem volt meg mindig azért az emberben, ez a hajlam. De szerintem most sokkal erősebb. Szerintem az, hogy ma lelkészeknek, tehát mondjuk, és nem a magyar példára gondolok, nem a magyar nem a magyarországi példára gondolok, de szerintem az, hogy például ma a nemzetközi térben egy évtizedek óta szolgáló lelkésznek kisebb súlya van, akár olyanok felé is, akiknek évtizedeken át beszélt és évtizedeken át áldás jelentett a szolgálata, mint az influencer világnak, az, hogy Taylor Swift ma egy meghatározó politikai erő, mint mondjuk azok, akik tényleg esetleg nagyobb vagy több információval bírnak, vagy a dolgoknak több oldalát látják. Ez döbbenet tényleg, mert ennek Amerika az ősmintája. És hogy sok esetben ezek és én megértem az érzelmi részét, hogy ma már a politika elsősorban érzelem, csak ugye ott van a nagyon érdekes dolog, hogy mi van, amikor szembe jön a valóság. Mert én a Márki-Zay Péter esetében is láttam egy ugyanilyen hype-ot. Igen. Emlékszem, akkor bármit kiraktunk Márki-Zay Péter nevével címben, azonnal kattintották, nézték, látták. Aztán egy idő után kiderült azért, hogy ki Márki-Zay Péter, vagy hát, hogy kiderült, hogy feljebb van rakva pár polccal, mint ami a valóság, és akkor meg hirtelen nagyon sok csalódott ember lett. Hát meg a jó példa Márki-Zay Péter, mert a választási vereség után hirtelen megutálta minden szövetségese, barátja, és még a szavazói egy jelentős része is. Ez viszont egy olyan nagyon nagy rapszódikus viselkedés ezzel kapcsolatban, és visszakanyarodva Magyar Péterre, egy hónappal ezelőtt még ugyanezek a szavazók, akik most rajonganak érte, ők gyűlölték, mert egyfajta minta példánya volt annak, hogy a méregdrága öltönybe jachton feszítő. Slim fitting. Belőtt. És én nem is, tehát én akkor sem utáltam Magyar Pétert, és most sem rajongok érte. Tehát, hogy csak sokszor az a bűnünk, hogy közömbösek vagyunk vele hát, nem szabad kapcsolatban. Mert hogy aki közömbös, aki nem látja benne a messiást, az már a NER szekértolója. Mondjuk én kifejezetten kritikus vagyok Magyar Péterrel szemben, tehát hogy még a közömbösséget is visszautasítom. Én nem tudom ti, hogy látjátok, de ellenzéki újságírók, elemzők nagy része, én úgy látom, azért inkább kritikusak, mint... Hát most már, de azért az első napokban... Nagy lelkesedés volt azért. És egyébként... De most tényleg. Múltkor mondta valaki egy stúdióval arrébb, hogy ha Orbán Viktor kiállna a Hősök terére, és Orbán Viktor mondaná, hogy jó 1G, akkor lehet, hogy Orbán Viktort is szeretné mindenki. Tehát, hogy a közben itt annyira van egy ilyen elvárás, hogy már pedig ugye Simicska Lajos, aki szintén szerintem nem a jellem legnagyobb bajnoka volt így évek és aki szintén utáltak addig, ameddig szemben nem száll. És akkor egyszer csak hirtelen, akkor ő lett a hős, meg majd az atombombájával ki tudja mit csinálni. Reménységet ad arra, hogy egy rendszernek végre véget lehet szabni, csak itt a dilemmát én felteszem, hogy oké, teljesen megértem. Szétrobbantja. Valaki szeretné, hogy ez a rendszer végre megdőljön. Csak abba belegondolni nem gondolnak bele soha, hogy biztos, hogy jobb az alternatíva, ami utána jön. Én értem, hogy legalább fellélegeznénk, lenne valaki más, kipróbálhatnánk, stb. Csak egy olyan világban élünk most, ahol nem a 90-es éveknek az ilyen próbálgathattunk bármit, és fesztelen vagy... Most például olyan súlyos kérdések vannak, hogy akár a háború is tét. Hát pontosan is. Ugye most nyilván nem tisztem pont Orbán Viktort idézni ebbe az ügybe, de azért ő fogalmazott így, hogy most egy ilyen Dallas és való világepizódot látunk itt Magyarországon, de azért ennél súlyosabb kérdésekről vitatkoznak például Brüsszelben is, amikor arról van szó, hogy vajon a NATO küldjön egységeket. Igen, de ha te már ezt mondod, akkor azt mondják, hogy a Rogán kottájából játszol, meg propagandista vagy, mert miért nem mert nem lehet saját véleményem. Andrást elnyomtuk, úgyhogy most engedjük szólni. Kisebbségvédő vagyok. Örülök is, hogy Magyar Péterre szabad. Nem beszélek. Mondj valamit, Andris. Nem, igazából talán két dolog, ami eszembe jutott. Az egyik az, hogy ahogy beszéltetek arról, hogy a Magyar Péter messiási szerepe, meg hogy mi jön utána, ha esetleg robban, meg hasonlók. Ugye ennek kapcsán jutott eszembe, hogy oké, akkor tegyük fel, hogy előlegezzük meg most így feltételes módban Magyar Péternek azt, hogy amit elmond az igaz,
mondjuk. Én nem előlegezem. De most csak egy gondolatkísérlet. Azt is előlegezzük meg, hogy amúgy jó szándékú, de akkor nézzük meg egyébként ugyanúgy ennek a tükrében, és mondom, én ezt nem így gondolom, csak úgy így nézzük meg. Ennek a tükrében nézzük meg, hogy amúgy ő kicsoda. Hát legjobb esetben is egy lelkes bürokrata, aki egy harmadik, negyedik vonalas bürokrata, legjobb esetben, mondom, hogy most a legjobb esetről beszélünk, aki megállapított dolgokat, és most ennek az információ hullámnak a tetején lovagol. Még akkor is, hogyha most a teljes legjobb szándékát és az információk pontosságát feltételezzük. Ezért kérdezném azt, hogy akkor viszont ebben az esetben mit várunk Magyar Pétertől, hiszen ha ő egy lelkes bürokrata, aki most egy információ hullám tetején lovagol, és lehet, hogy tegyük fel, hogy még tényleg valós dolgokra világít rá, megoldást akkor sem jelent. Tehát amit a Máté is mondott, hogy akkor a rendszer után mi következik, szétrobbantjuk, mindenki a rendszert követeli, hogy bukjon meg hasonlók, mert szeretnének jobbat, és itt kiemelném egyébként, hogy a jobb iránti igénnyel nincs probléma, hiszen azért szerintem a Fideszre is bőven ráférne egy renoválás így minden biztos, szempontból. hogy lehetne jobban csinálni. Hát beszéltünk is például akár a kegyelmi ügylet kapcsán, akár mások mentén, tehát azért nagyon súlyos problémák vannak a Fidesz házatáján, de ettől függetlenül nem biztos, hogy hogy Dosztojevszky meg egyéb regényekből ismert szürke bürokratától kell várni azt, hogy majd ő fogja megváltani egy ország jövőjét. De mi van, ha ő csak egy bábú, és mögé raknak viszont tényleg mondjuk egy agyágyú stábot, akik aztán... Ezek az agyágyú stábok, ezek megmanifestálhatók. Pont a deep state-ektől tartunk, ez a Joe Biden-féle effektus, hogy fogalmunk sincs kivezeti az Egyesült Államokat, mert nem tudjuk, mert a Joe Biden oda van rakva, aki azt se tudja, merre menjen el le a színpadról. De az csak, hogy ez a forgatókönyv szerintem nincs kizárva. Igen, csak ez egy hipotézis. Én nekem a fő problémám az, hogy a Magyar Péter, amikor beszél a problémákról, létező problémákról beszél, azért egészségügyi, oktatás, stb. Viszont amikor megkérdezik, hogy jó, de Magyar Péter, ő mit gondol ezekről, hogyan oldaná meg, akkor az ő világnézetéről kb. Nulla dolog derül ki. Viszont egy dologról meg kijön, és ez egy nagyon fontos dolog, hogy ugye azt mondja ott a március 15-én, hogy az egyik pont a sajtószabadság helyreállítása. Mert abban láttuk, hogy viselkedik. Majd amikor egyébként egy oknyomozó újságíró egyébként egy valós, többek által megerősített valós dokumentumot Magyar Péter elé tár, háttérbeszélgetéseket folytat, akkor lepropagandistázza és ellöki magától az ügyet. Tehát azt például látjuk konkrétan, hogy sajtószabadság kérdésében mit vár. Hát az ATV stúdiójába bemegy, felületet kap először televíziós csatornán, és az első mondata az, hogy köszönöm a Fidesz propagandájának, hogy beenged. Hát lehet, hogy ott csavartam volna az interjút, hogy... Nagyon elegánsan nekem egyébként ez engem már régóta nagyon zavar, én Márki-Zay Péterrel folytattam ebben a stúdióban hasonló beszélgetést, amikor itt kezdte el nekem feszegetni a választások után, hogy a Hont Andrást a Németh Sándor fizeti az ATV-n keresztül, és akkor utána tudod, hogy Németh Sándor nem is tudta, hogy Hont András a ATV-ben dolgozik, tehát hogy miért kell, tehát ha valaki nem ért vele egyet, vagy vita van, vagy kritikát fogalmaz meg vele, az miért propagandista? Tehát, hogy egyébként szerintem a sajtónak pont az a feladata, hogy se az ellenzékkel, se a hatalommal ne értsen egyet mindenben, kérje számon azokban a dolgokban, amikkel számon kell kérni, és ő meg álljon oda, aztán válaszoljon rá, ha már egyszer közéleti szereplő meg akar. Meg mennyivel jobb? Tehát, hogy miért jobb az a sajtóhelyzet, ahol nem a Fidesz propagandistázza le meg vagy dollármédiának titulálja másikat, hanem majd a ellenzék fogja az ővel egyet nem értőket szintén hasonló titulusokkal. Hát és akkor ugye még ez olyan, mint a hatházi effektus, ő is mindenki pufogtatta. Miért jobb az a sajtószabadság, vagy az a szólásszabadság, amit ő kontrollál? Meg ugye már az, hogy a 444 alá beírja, hogy mert hogy nem foglalkoztatok annyira az én ügyemmel, mint a nem tudom mivel. És ráadásul foglalkoztak. De amúgy ez miért jó neki, hogy mindenkibe belerúg, mert azért annyit csak ő is tud, hogy a sajtóval, legalábbis valamelyik részével illik jobban lenni. Szerintem ő mindenre indulatból reagál azonnal, nem is feltétlenül átgondolt módon, ami lehet az, hogy ő hoz egy őszinte fiú imidzset, ugye Trump twittelget hasonlóképpen, csak pont valakivel beszélgettem, hogy Trump egyébként nem a magánéletéről twittelget. Tehát ha megnézzük, akkor... Azt meg vérciki, de Andrást megint elnyomtuk, nyikkany meg. Őszintén szóval, amúgy tényleg nem bánom, mert egyrészt jó dolgok hangzanak el, másrészt meg mindig próbálok minél óvatosabb lenni, mert nagyon csúszós ez a tematika. Nem kell nyugodtan. Köszönöm szépen. Add ki magadból. Itt van sajtószabadság, itt nem fognak számon kérem, nem kér számon Magyar Péter, hogy miért mondok ilyeneket. Bocs, akkor egyetlen
botrány volt, hogy csak ha esetleg, hogy mi hívtuk Magyar Pétert, és nem válaszolt. Tehát, hogy nem az van, hogy mi úgy beszélünk róla, hogy nem hívtuk, hanem mi próbáltuk több fórumon is hívni, és nem válaszolt. Ezt azért el akartam mondani. Nem távolról ki van osztva. Szóval viszont visszautalnék így összekapcsolva két dolgot, amit a Tamás mondott az újságírói kérdésekre való ilyen defenzív reakcióiról, meg amit te mondtál még egyébként az amerikanizálódásról pár perccel ezelőtt, és sajnos azt látom, hogy meg amit ugye mondtam is egyébként, hogy igazából egy bürokratáról beszélünk, akinek nem hiszem, hogy valós megoldásai vannak. Egyébként abból is látszik, hogy amikor kemény és mély kérdéseket tesznek fel, akkor nem lehet mélyre ásni, nincs hova. Tehát egy újságíró feltesz neki komoly kérdéseket, vagy oknyomozás zajlik vele kapcsolatban, akkor hiába próbálnának mélyebbre ásni, nem tudnak mélyebbre menni, mert Magyar Péter ott megsértődik, és nincs az, hogy ki tudnánk bontani azt, hogy egyébként kicsoda Magyar Péter személye, és milyen alternatívát nyújtana. És persze lehet mondani, amit fel is vetettél, hogy majd biztos lesznek mögötte emberek, csak itt azt látom itt nagyon veszélyesnek, hogy nagyon rövid anekdota, nem olyan régen az Útrang csatornáján publikáltunk egyébként Trump beszédet és Putyin beszédet is. És nagyon hamar észrevettem, hogy Trump, eddig se gondoltuk feltétlenül egy intellektuális géniusznak, de amikor így kontrasztosan egymás mellett pár nap különbséggel fel kellett mondanom a beszédüket, akkor iszonyatosan feltűnt, hogy Trump tényleg egy ilyen popkulturális, egy ilyen feel-good, ilyen motivációs beszédet mondott el politikai beszédként, miközben Putyin meg ilyen sokak szerint biztosan szárazan napirendi pontokként végigvette, hogy ő mit csinál az országért, és hogy mik a tervek, és persze egy csomó minden nem lehet, tehát hogy Putyin sem egy szent, viszont ettől függetlenül a módszertanát ugye meg lehet figyelni a dolgoknak, és akkor beszélgettünk Tamással, és így mondta is, hogy beszéltük, hogy ez lenne elvileg a különbség az amerikai és az európai politika között. Meg a gondolkodás között. Igen. Csak ugye most mit veszünk észre? Csak mit veszünk észre? Hogy amerikanizálódik a politikai élet. Igen. Tehát, hogy olyan politikai messiások kerülnek elő pillanatok előtt, és tűnnek el újra, hogy egyszerűen nincs meg az a horgonyzottság, az a gyökerezettség, ami egyébként azért valamilyen szinten még a rosszabb pillanataiban is azért jellemezte az európai gondolkodást és a politikát, és ez azért veszélyes, mert Magyar Péternek is, hogy Tamás is mondta, így elhisszük a dolgokat így bemondásra. Hát persze, mert értem is, tehát, hogy reménykednénk valami jobba, de hogy emiatt a reménykedés miatt szerintem nem engedhetjük meg magunknak azt, egyébként bármelyik irányban, jegyzem meg, tehát egyébként Orbán Viktornak sem lehet elhinni a dolgokat, Magyar Péternek sem lehet elhinni, Trumpnak sem lehet elhinni, Putyinnak sem. De azt kéne valahogy felfogni, hogy ezek közéleti szereplők, politikai személyiségek, kinek milyen céllal, és ezek nem messiások, akiket. És ez a fajta amerikanizálódás szerintem az európai politikában is így megjelenik, és ahogy mondta is Tamás, hogy azért az veszélyes, hogyha eljutunk arra a pontra, hogy majd akkor lesz egy Joe Biden, akit raknak a kirakatba, aki úgy néha elfagyizgat, ha éppen nem ejti ki a kezéből a töltsért, és akkor a többit meg majd találgatjuk, hogy mi zajlik a háttérben. Két fontos szempont van, amit én mindenképpen akartam mondani ebben a műsorban is. Most nem folytatom a beszélgetés vonalát, hanem egyszer csak kiugrok belőle, de nyugodtan, nem akarom, hogy bennem ragadjon. Nekem két nagy aggályom van Magyar Péterrel kapcsolatban. Az egyik, amikor őt számon kérték azzal kapcsolatban, hogy jó, hogy pártot indít, de hogy kb. Mi lesz a programja, akkor ő úgy kezdte el bedobálgatni a témákat, hogy ilyen kérdést tett föl a közösségi oldalán a követői számára, hogy lájkokkal, meg nem tudom milyen módon, de szavazzák meg. Hát meg úgy hagyján, ez egy politikai eszköz. Az első kérdése az volt, hogy ön csatlakozna-e az Európai Ügyészséghez. Számomra ez azért egy ilyen azonnali vörös vonal, mert az Európai Ügyészségnek a témája az egy tipikusan olyan ellenzéki eszköz, amivel a kormányváltást el nem érni tudók próbálnak operálni, hogy majd ő helyettük az előző rendszert elszámoltatja egy európai hatóság, és ezt láttuk Romániában is, hogy a csatlakozás után lényegében ilyen tisztogatás hullám indult a regnáló kormánnyal szemben. Igen ám, most én ezt meg is értem, hogy akkor hátulról kapnak egy plusz csodafegyvert az Európai Ügyészség szemébe, csak onnantól kezdve az Európai Ügyészség, ha ők kerülnek a hatalomra, ő ellenük is ugyanígy el fog tudni járni. Egy nagyon nagy mértékű szuverenitás feladást jelent az, hogy jogilag egy ország kiszolgáltatja magát egyébként birodalmi ambíciókra. És először csak korrupciós ügyekben nyomozhat, de ha hoznak neki más, vagy csatolnak hozzá más jogköröket, akkor egy idő után LMBTQ ügyekben, meg bármi, szólásszabadság, meg bármiben. Politikai fegyverként tud az Európai Ügyészség. Az, hogy Magyar Péternek ez a legfontosabb és elsődleges kérdése, amit feltesz a kormány politikájával kapcsolatban, vagy a lehetséges jövőbeni kormány
lehetséges programjával kapcsolatban, az számomra egy nagyon aggasztó dolog, ugyanis a szuverenitás feladásáról szól. A második az egy lojalitás kérdés. Az elején említetted, hogy vajon a hangfelvételek honnan vannak. Itt azért... Erre akartam én is utalni. Itt nekem egy nagyon nagy dilemmám van, és ezt Schiffer András nagyon jól megfogalmazta az ATV-ben, a Start műsorban adott egy interjút, és teljesen igazat adott neki. Tehát az az ember, aki már az első Partizán interjújában nem csak az általa sérelmedett Rogán Antal személyével szemben fogalmaz meg kritikát, vagy akár a Fidesz kormányzási módjával szemben, hanem a saját személyes barátainak a magánbeszélgetéseit beszéli ki egy nagyon ellenséges csatornán, akikkel egyébként nem romlott meg amúgy a kapcsolata, hanem csak kiugrott mellőlük, és egyből már elmondja, hogy Gulyás Gergely meg ezzel azzal mivel kit beszélt. Ez egy olyan szintű árulás, ami nekem már akkor is bökte a csörömet. De most arra derült fény, hogy több mint valószínű, ezt nem tudom, csak vélelmezzük sok részinformáció alapján, hogy akár az is előfordulhat, hogy ő titokban rögzítette a saját feleségével és legjobb barátjával. Ez az, ami engem is egy kicsit sokkolt. Igen. Együtt élnek meg. Hogy ha ezt titokban rögzítette, akkor vajon úgy is beszélt, hogy kimondasson velük olyan dolgokat, amiket ő majd... És hát legyünk őszinték, a konyha falai között, 4 fal között az ember. El tudjátok képzelni, hogy a házastársatok ilyet csináltok? Mert Isten őriz! De akkor tehát váljon el, és akkor utána megtámadhatja. Én akkor se tartanám ízlésesnek, hogyha egy elválás után támadná a nyilvánosság előtt az ember meg a házastársát, de itt egy olyan alapvető lojalitás probléma van, hogyha ő a saját házastársához, a saját baráti köréhez, a saját közösségéhez, politikai közösségéhez ennyire nem lojális, de nem csak, hogy nem lojális, hogy megváltozik az életkörülmény, hanem konkrétan elárulja őket, akkor miért számítunk arra, hogy ő a mostani rajongó táborával kapcsolatban, a most kialakuló szövetségeseivel kapcsolatban, vagy akár a nemzettel kapcsolatban lojális marad? Ez egy komoly kérdés. Hát visszatérünk ugyanarra a kérdés, hogy kiről beszélünk. Tehát hova van horgonyozva, mi az ő személyiségének az alapja, és hogy hát ezek sem azok, akkor... Én még egy dolgot behoznék, hogy vajon a cél szentesíti-e az eszközt. És hogy így próbálom elképzelni, hogy a feleségemet vagy a feleségemnek felvegyem valami beszélgetését az ismerősöt, hogy nincs ilyen forgatókönyv a fejemben. És valószínűleg nem azért, mert egy lakótelepen nőttem fel, és ott az ilyen, azt máshogy értékeltük, vagy kezeljük, mert... És még nem volt miniszter a feleséged, de még lehet. Igen, szerintem nem akar, de engedném egyébként nyilván, és nagy örömmel nevelném a gyerekeket, meg minden, csak a tartson el. De hogy az hogy hazamennek, és akkor bemennek a hálószobába, lefekszenek aludni, és akkor elindítja a telefonján és akkor te, Judit, mi volt a Vörlássád üggyel? Vagy tehát ez hogyan? Jó, nyilván nem tudjuk, hogy ez így történik. És akkor ezt valaki hősként ünnepli, mert értem, hogy lebuktatja a rendszert, meg majd, ha Gulyás Gergely esetleg mond valami erőset azon a felvételen, arról fog beszélni megint a fél Magyarország, meg minden. Na de közben ott, hát vannak közös gyerekeik, meg szóval, hogy én értem, és hogy... ráadásul mindezt a családvédelemre is sokszor hivatkozik, ugye, hogy a gyerekei megvédi magát igen. és a szeretteit, ezért elindítja a hangrögzítőt. Várjunk, és átsitlottunk egy kicsit ez a magánéleti botránnyal kapcsolatban, és azért ezzel kapcsolatban is azért legalább pár mondatot hadd mondjak el, tudom, már nagyon-nagyon igen, végén vagyunk. Igen, egy percen belül. Egy perc. Egy dolog, hogy mi történt ebben a családi veszekedésben, amelyben a Magyar Péter szerint ez általános Magyarországon, szerintem azért a feleségek nem mindig az ablakon keresztül menekülnek egy vita során. De ami igazán felháborító, az a reagálás, amit ezekre adott. Azt állította, miután a feleségek kirakott egy család vagy párkapcsolati erőszakról, abuzusról szóló kisfilmet, hogy a feleségét valamivel zsarolják. Tehát megkérdőjelezi egy traumát átélt nőnek a személyes abúzus élményét, majd amikor kiszivárognak a részletek, akkor egyrészt alkoholizmussal vádolja meg a feleségét a posztjában, ami szintén nem ízléses szerintem, mivel ezt a felesége nem tette meg vele szemben. Másrészt pedig azt állítja, hogy előre megrendezett színjátékot alakított Varga Judit a vállásukat megelőző, tehát igen. 3 évvel azelőtt, hogy egyáltalán ő politikai pályát választott volna, már előre színjátékot hajt végre egy veszekedés során, miközben menekül, és a gyerekeit menti. Mindegy, hogy jogos volt-e a Varga Juditnak az akkori viselkedése, ő ezt traumaként élte át. Ilyen szempontból az, hogy ő ezt ennyire megkérdőjelezi, ráadásul megvádolja a feleségét azzal, hogy a családi szennyest ő teregíti ki. De hát
a Varga Judit egy fél mondatban sem utalt. Magyar Péter egy kis filmet osztott. A családi szennyest egyedül csak is kizárólag Magyar Péter teregette. A másik az, hogy ha van egy ilyen ügy folyamatban, és ő nyilván tudja, vagy hogy nem folyamatban, de hogy tudja, hogy történt egy ilyen, meg minden, akkor egyébként el kell gondolkodni, hogy biztos, hogy akar-e közéleti pályát, ha ő tényleg a gyermekeit akarja védeni, meg a családot akarja védeni, és én lennék Magyar Péter, és akkor biztos, hogy nem mennék közéleti pályára azért, hogy aztán az egész ország ezekről az ügyekről beszéljen. Igen, sok az ellentmondás. Az ügynek lesz folytatása, mert ha minden igaz, március 26-án már beviszi a bizonyítékokat. Egyébként nekem ez is fura volt, tehát nyilván mindenki sejtette, hogy a Schadl-Wöllner ügyben fogják meghallgatni, akkor még nem ütte egyből a bizonyítékokat. Na de akkor zárjuk most. Egy mondat, azért, mert minden napra kell új témát mondani, és így tudja fenntartani az érdeklődést. Igen. Köszönöm, hogy itt voltatok, és elmondtátok a véleményeteket. Köszönjük.